Az üldözés jobb, mint a fogás. A dallamok átalakítása. Szükségünk van a támogatására, ha visszakapja a lélegzetét. Ez a második fejezet első oldala. Vissza akarlak menni a ritmus támadásért. Lejön a földre, mint egy mániákus. Vissza akarlak menni a ritmus támadásért, szállj le teljes hatással. Vissza akarlak menni a ritmus támadásért. Lejön a földre, mint egy mániákus. Visszakaplak, takaríts ki az edényt, egyébként mennyi a hal. Mennyibe kerül a hal? Itt megyünk, már megint itt tartunk. Yeah! Napsütés a levegőben. Megszegik a szabályokat. Hagyja figyelmen kívül a gépet. Ez soha nem fogja megállítani. Az üldözés jobb, mint a fogás. Vissza akarlak menni a ritmus támadásért, lejön a földre, mint egy mániákus. Vissza akarlak térni a ritmus támadásért, szállj le teljes hatással. Vissza akarlak térni a ritmus támadásért, lejön a földre, mint egy mániákus. Visszakaplak, takarítsd ki az edényt, egyébként mennyi a hal. Mennyibe kerül a hal? Napsütés a levegőben. Gyerünk! Na. Mindenki. Na. Gyerünk. Na. Együtt. Na. Igen. Yeah. Na. Mennyibe kerül a hal? Na. Mennyibe kerül a hal? Na. Mennyibe kerül a hal? Na. Igen. Na. Gyerünk. Feltámadás.